Sziasztok! Ebben a videóban itt vagyunk Balatonon, nézzük meg együtt. Ez itt a hotelünk, ami amúgy nagyon menő. Van egy kis játszótér, egy kis menő edzőpálya, tudjátok is lájtos hinta. Ez itt egyébként az én mondhatni kert. Itt éppen megyek a bejárat fele. Itt ilyen nagyon-nagyon menő játékgépek vannak. Egyébként tényleg csudi jó. Itt éppen várakozás a liftre, mivel megyek fel a szobánkhoz. Jöhetne már az a lift, de komolyan. Itt már bent vagyok a liftben, és itt van a szobánk ajtaja. Egyébként itt meg már fürödtünk a Balatonnál, és itt mutatom a Balatont, és itt indulás lángosozni, mert megéheztem. Itt van a papír, amivel ki tudsz menni a hotel saját strandján, és itt éppen már állunk sorba a lángosért. Itt megkaptuk azt a pittyegő sorszámot, várakozás a lángosra, ugye itt iszom egy kis vizet, mert megszomláztam. Ugye kis finom víz, kis savas. Itt pedig már megkaptam a tejfölös lángosomat. Sziasztok!